November 23-a, eddig kell visszamenni az időben ahhoz, hogy megtaláljuk, mikor volt utoljára őszi bajnok a Nyíregyháza Spartacus az NB2-ben. Akkor 16 csapatos volt a másodosztály, és az őszi 15 meccsen a Spari 35 pontot szerzett, csak 2 csapat tudta legyőzni. Nos, ezt a statisztikai mutatót is túlszárnyalta 2023 őszén a Nyíregyháza, mert a 18 csapatos bajnokságban csak a Vasas tudta legyőzni a mieinket ősszel. 17 meccsből 12 alkalommal nyert Tímár Krisztián együttese, és 39 gólt lőtt. Parádésan menetelt a gárda, és feljutó helyen telelhet. Most már nyugodtan mondhatom, hogy még a bajnokság elejére nem is voltunk teljesen készen, mert ugye nem tudtunk annyira belecsapni a felkészülésben, mert ugye nem volt jó állapotban a társaság, kicsit aluledzettnek éreztem őket, és ugye ez az intenzív munkához, vagy intenzív játékhoz, amit én szeretnék játszani, ehhez intenzív munka kell, és ez nem volt egyből keresztül vihető, lépésről lépésre kellett haladni, és amikor ugye elkezdtünk kicsit több mérkőzést játszani, meg kicsit többet edzeni, akkor ugye ez az állapot ez javult, és onnantól kezdve ugrásszerűen változott a játék kép, a játék minősége, és ugye a játékosok állapota is. A jó eredmények